Azért nehéz. Már egy csúszópályára? Nem. Akkor hova? Ide, csatolj rá. Azt mondom, ez már egy csúszópályára? Nem, azt nem. Azt majd, ha csak sárga jelet látsz. Most egyelőre csak mászol. És ezt ellentét? Így. Aha. És akkor ezen végigmész. Hát ez könnyű lesz. Ez könnyű, de nem mindegyik ilyen. Nem mindegyik ilyen. Jó, de legalább ez egy pihenő. Most még. Nem kell kesztyű még mindig? Nem. Bírja a kezem. Jó, egy darabig. Hát majd szólok, hogy Oké. És ott van fönn a fán a kép, hogy hogy kell magad tovább csinálni, jó? És ez megint ellentétes. Mindig ellentétes, mindig, Zoé, ellentét. Úgy. Aha, úgy. Ugye? Azaz. Ez meg csak simán ilyen drótköteles, igen. Ez is egy pihenő, ez se jó. Vagy ez se... Na, érted? Értem? Na, ez meg ilyen drótköteles. Igen. Aztán föltesszük Facebookra. Mi? Facebookra? Tőlem felteheted, engem nem zavar. Legalább most ügyes vagyok. Belejössz. Na, majd a nehezebb pályák. Még ezt felveszem, és utána a nehezebb pályán majd. Ez hova? Pirosra. Aha. Úgy és szembe csatolsz rá. Azaz. Ezt így? Szembe csatolj rá, addig ne nagyon csinálj semmit. Ide? Azaz. Nem jó, de jó. Jó. És akkor megfogod a középsőt, ami középen vezet, és végigjössz. Ezt? Aha. Ó, basszus, nagyon kicsi. Hát igen. Zoé a ketrecben. Basszus. Nem hiszem már el. Könnyű lesz nekem. Többször a fenébe. Nem férek el. Dehogy nem. Persze. Össze kell magad húzni.